Munkavédelem. A munkabalesetek csak nem ötöde a mezőgazdaságban történik. Szeptember végéig fokozott munkavédelmi ellenőrzéseket tartanak az ágazatban. Minőségi oktatás, több diploma. A Nyíregyházi Egyetem 3 éves programjának célja, hogy növeljék a felsőfokú végzettséggel rendelkezők arányát. Poszt. Két díjjal tért haza a Móricz Zsigmond Színház a 2018-as Pécsi Országos Színházi Találkozóról. Szeptember végéig tart a mezőgazdaság országos munkavédelmi ellenőrzése. A Kölcsei Televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket! A fokozott vizsgálatra azért van szükség, mert a munkabalesetek csak nem ötöde a mezőgazdaságban történik. Tavaly több mint 650-en sérültek meg ebben az ágazatban, amelyből 12 baleset halálos kimenetelű volt. A halálos munkabalesetek negyede, ötöde a mezőgazdasági ágazatban történik, melyek nagy részét a traktorokkal és más munkagépekkel történő gázolás, valamint ütközés okozza. A kialakult helyzet miatt az ágazatban tavasszal országos célvizsgálat kezdődött, mely a tervek szerint egészen szeptember végéig tart. Az ellenőrzésekre való felkészülést a megyei Agrárgazdasági Kamara is segíti. Az Agrárgazdasági Kamara már rendezett is 2 ilyen nagy rendezvényt, és 3 tervbe is van, ahol a foglalkoztatóknak, a gazdálkodóknak felhívjuk a figyelmüket, hogy a balesetoktatást minden alkalommal tartsák meg ezeknek az alkalmazottaknak. Kap is egy olyan jogosultságot, aki részt vesz ezen a továbbképzésen, nevezzük továbbképzésnek, hogy ő 5 évig jogosult az ő általa foglalkoztatott, akár alkalmi, akár ilyen egynapos bejelentéses foglalkoztatásban, hogy felhívja a veszélyekre a figyelmet, éppen ennek a baleseteknek a számának a csökkentése érdekében teszi ezt a kamara. A vizsgálat a mezőgazdasággal, erdőgazdálkodással, halászattal foglalkozó munkáltatókat érinti. Az ellenőrzéseknél főként a munkabiztonsági és munkaegészségügyi követelmények megvalósulását, illetve a védőfelszerelések biztosítását ellenőrzik. A baleseteknek a zöme 80%-a a 50 fő alatti vállalkozásoknál, tehát az úgynevezett kisvállalkozásoknál következik be, ahol kevesebb anyagi lehetőségük van, hogy a munkavédelemre anyagi eszközöket, pénzt fordítsanak. A másik pedig a dolgozók hozzáállása. Itt fontos az oktatás, a képzés, hogy meglegyenek az orvosi alkalmassági vizsgálatok, és hát a dolgozóknak határozott, egyértelmű utasításokat adjanak a feladatuk elvégzésére. Kukucska István hozzátette, ezen felül nagy hangsúlyt helyeznek a munkaeszközök és gépek felülvizsgálatára, melyet a katasztrófavédelmi hatóság felé be is kell jelenteni, és a vizsgálat eredményét dokumentálni is kell. Elindult a hátrányos és halmozottan hátrányos helyzetű gyermekek ingyenes szünidei étkeztetése, közölte a Szociális Ügyekért és Társadalmi Felzárkózásért felelős államtitkár. Fülöp Attila kiemelte, az ingyenes étkezés lehetőségét a szülőknek kell kérniük, az igények nyáron folyamatosan leadhatók a helyi önkormányzat jegyzőjénél. Fülöp Attila arra is emlékeztetett, hogy 3. éve nem csak a nyári, hanem mind a 4 iskolai szünetben igényelhetik a rászoruló gyermekek szülei az ingyenes étkeztetést. Az alapvető célja, hogy minden gyermek, aki rászoruló, az kapjon legalább egyszeri meleg ételt Magyarországon. Ez azt jelenti, hogy minden gyermek, amelyik rendszeres gyermekvédelmi kedvezményben részesül, és hátrányos helyzetű, vagy halmozottan hátrányos helyzetű, az jogosult ennek az igénybevételére. Most úgy látjuk az előzetes igények alapján, hogy mintegy 134 ezer gyermekről beszélhetünk összességében. A kormány erre 6,7 milliárd forint támogatást biztosít. Több mint 370 millió forintos támogatást nyert a Nyíregyházi Egyetem, mondta el Nagy Zsolt 35 perc című műsorunkban. Az Oktatás Intézmény Vagyongazdálkodási Központ vezetője kiemelte, a 3 éves program célja, hogy növeljék a felsőfokú végzettséggel rendelkezők arányát, valamint színvonalas és minőségi oktatást biztosítsanak a hallgatóknak. A felsőfokú végzettséggel rendelkezők arányának növelésén és a minőségi oktatás biztosításán kívül a lemorzsolódást is csökkenteni kívánja a Nyíregyházi Egyetem új programja. A 370 millió forintos támogatásból megvalósuló 3 éves projektnek nemrégiben zárták az első évét. Alapvetően amire nagyon nagy igény van, az azon túl, hogy különböző mentori vagy pszichológiai foglalkozásokat is tartunk, ha már a lemorzsolásról beszéltünk, azok a
Ezen felül még a felzárkóztató kurzusok nagyon népszerű csomagot képviselnek. Gondolok itt arra, hogyha vannak olyan tárgyak egy adott szakon, amelyekből éppen bukdácsol a hallgató, nem mérte fel a jelenlegi tudását, és nem készült fel éppen arra a vizsgára olyan szinten abban a fél évben, akkor többszöri próbálkozás után nyilván ez is kedvét szegi. És azt mondja, hogy jó, akkor én ezt itt hagytam. Az egyetem céljai között szerepel a hiány szakmák erősítése. Ezeket a területeket megnövelt óraszámokkal kívánják segíteni. De az egyetem az idegen nyelvű képzés fejlesztését is tervezi. Tehát gyakorlatilag most augusztus 31-ével elkészül 33 új olyan kurzus, ami egyébként a távoktatásban is remekül az új mai 21. századi követelményeknek megfelelő kritériumoknak megfelel, de ezek közül 13 idegen nyelven lesz. Egyrészt a hallgatók idegen nyelvű kurzusokra is járhatnak, másrészt külföldi hallgatóknak is megnyitjuk az ajtót. Eddig is voltak már ezen projekten kívül idegen nyelvű kurzusok, de ez egy nagyobb löketet adná ennek. A projekten belül az egyetem a lemorzsolódás okait is vizsgálja. A központvezető elmondta, az már csak a következő év tanulsága lesz, hogy mely alkalmazott módszerek hatékonyabbak a tanulók megtartása érdekében. Új favágási technológiát alkalmaz a Nyír VV Nonprofit Kft. Nyíregyháza bokortanyáinak területén, illetve a külső város részekben. Az új technológia költségében és hatékonyságában is előnyösebb a korábban alkalmazott kézivágásnál. Az új rakodógépre szerelt adapterrel akár 6 méter magasságig is tudják vágni az akár karvas tagságú ágakat. A bokortanyák területén évek óta nagy problémát jelent az űrszevényekbe benövő faágak eltávolítása. Ezt eddig kézi módszerrel végeztük el, ez azonban nem volt elég hatékony. A nagyon nagy terület miatt gyakorlatilag gyorsabban visszanőttek ezek az ágak, mint ahogy képesek voltunk levágni, ezért gépesíteni kellett ezt a tevékenységet. Most egy emelőgépes rakodógépre felszerelt vágókorongos adapter végzi el ezt a munkát, lényegesen gyorsabban. Akár karvastagságú ágokat is el tud vágni, körülbelül 6 méter magasságig, tehát a teljes űrszelvényt gyorsan és hatékonyan meg tudjuk tisztítani a behajló, benövő ágaktól. Két díjjal tért haza a Móri Zsigmond Színház a 2018-as Pécsi Országos Színházi Találkozóról. A magyar színházi szakma legfontosabb eseményére már meghívást nyerni is elismerés. A Nyíregyházi Teátrum illatszertár darabja a közönség zsűri díját érdemelte ki, Horváth László Attila pedig a legjobb férfi alakításért járó színész zsűri külön díjat kapta. László Miklós Illatszertár című darabjával vett részt a Móri Zsigmond Színháza 2018-as poszton. A Pécsi Országos Színházi Találkozót 2001 óta szervezi a Magyar Színházi Társaság Pécs városában. Ez a magyar színházi szakma legfontosabb eseménye. A Nyíregyházi Teátrum egyedüliként egy könnyedebb előadással kapott meghívást a fesztiválra. Az első díj, amit megkaptunk, az a zsűri közönség díja. Tehát itt a közönségnek is megadták a lehetőséget, hogy kiválasszon egy számára legjobb, legkedvesebb előadást. Én erre nagyon büszke vagyok, mert én mindig is azt vallottam, hogy mi az előadásainkat a közönségnek szeretnénk minél nagyobb szeretettel játszani. És a másik pedig a színész zsűrinek a díja, itt pedig Horváth László Attila nyerte el a legjobb férfi alakításért járó díjat. A darab karácsony előtti nosztalgikus történetében a drogíria alkalmazottai keresik párjukat és helyüket az életben. Az üzlet tulajdonosát, Hammerschmidt urat Horváth László Attila alakítja a vígjátékban. A színész többek között a Prima és a Jászai Mari díjat is kiérdemelte már korábban. A szerző az 1913-ban született László Miklós, aki a 20-as, 30-as évek színházi életének ünnepelt színésze, bulvár és kabaré írója volt Bécstől Hollywoodig. A vígjáték pesti bemutatója után Amerikában többször is színpadra került, és filmadaptációk is készültek belőle, akkor igazi sztárjaival. Az előadást Mohácsi János rendezte, aki közel 20 év után tért vissza a Nyíregyházi Társulathoz. Az elmúlt 20 évben a Mohácsi rendező úr országos szinten kiemelkedő rendező státuszba került. Akárhova megy rendezni, mindenhol nagy szeretettel fogadják, és a szaktudását mindenhol elismerik. Talán nem is véletlen, hogy például a poszton 16 alkalommal került meghívásra előadása, ami mondanom sem kell, hogy nem kis dolog.
Nálunk a színészek nagyon nagy izgalommal várták, volt aki annyira izgult, hogy nem győztük megnyugtatni a próba folyamat megkezdése előtt, de aztán egy hét után mindenki megnyugodott és a munkára koncentrált, a végére pedig nagy boldogsággal mutatták be a rendezővel együtt az előadást. A Nyíregyházi Móricz Zsigmond Színház kiemelten sikeres évadot zárt. Kirják Róbert ügyvezető igazgató úgy nyilatkozott, az idei volt az első olyan évad, amelyet teljes egészében a színház saját szándékainak megfelelően tervezett. Nem voltak a korábbi vezetés által a színházra hagyott kötelezettségeik. A nézőktől számtalan pozitív visszajelzést kaptak. A vendégelőadásokat is nagy örömmel és teltházzal fogadta a közönség, a teátrum bérleteseinek száma pedig 4 év alatt 30%-kal emelkedett 22 ezerre. Az előadásokat összesen mintegy 100 000 néző látta. Idén is színes programokkal készül a Nyíregyházi József András Múzeum június 23-ára. A június 23-áról 24-ére virradó éjszaka, a nyári napforduló és Szent Iván éjszakája mellett a múzeumok éjszakája is. Ebben az évben már 16. alkalommal rendezik az országos programsorozatot, amelynek idei fő gondolata a családok évéhez kapcsolódik. A programok részeként megnyílik a Munkácsi 50 című tárlat is a Nyíregyházi Múzeumban. 2018 a családok éve, így az idei múzeumok éjszakája is ehhez csatlakozik. Az országos rendezvénysorozatot először 2003-ban szervezték egy francia példa nyomán, közölte Elnagy Márta, a József András Múzeum igazgató helyettese. A múzeumnak fontos szerepe van a kultúra közvetítésben. Az év leghosszabb éjszakáján 18 órától hajnal 2-ig várják az érdeklődőket. A széles programkínálatban a legkisebbtől a legidősebb korosztályig mindenki megtalálhatja a neki megfelelőt. Egerből hívtuk a Harlekin Báb Színházat, akik egy magyar népmesével, illetve élőbábos népmesével, a piros malaccal várják a legkisebbeket. De hát ezen kívül nagyon-nagyon sok programot terveztünk nekik, különböző foglalkozásokon vehetnek részt. Méghozzá a restaurátor műhelybe olyan technikákat kísérletezhetnek, festészeti technikákat, ami természetesen a Munkácsi kiállításhoz kapcsolódik. Ilyen például a homokszórásos technika, illetve egy márvány merítéses technika. Nyomozós játékkal is várjuk őket. Méghozzá Munkácsi Mihályhoz és festményeihez kapcsolódóan minden kiállítást bejárhatnak, és hát ezzel kapcsolatosan kérdésekre kell, hogy válaszoljanak. De ezentúl csillagászok is érkeznek a múzeumba, akikkel napfoltokat nézhetnek a gyerekek, miután pedig lemegy a nap, galaxisokat és csillagokat vizsgálnak majd különféle eszközök segítségével. A felnőttekre is gondoltak természetesen a programok összeállításánál, így fellép például Lajkó Félix hegedű művész, a Talamba együttes, valamint a rendezvény fő attrakciója a Munkácsi 50 című tárlat megnyitása lesz. A kiállításhoz óránkénti tárlatvezetés is társul, de ezentúl a Nyírvízpalotában működő Kálai gyűjteménynél is szerveztek programokat. A Nyírvízpalotában, illetve annak az udvarán az elsőlegesen egy szabadtéri színpadot állítunk fel. 17 órakor van a kapunyítás a Kálai gyűjteménybe. Először is a kicsikre, gyerekekre gondolva egy interaktív mesejátékot tekintettek meg az érdeklődők. Ez 17 óra 30-tól. Ezt követően 19 órától egy kiállítás megnyitónk lesz. Koszta Zoltán bőrműves iparművésznek lesz egy szép anyagból egy kiállítása, illetve ennek a megnyitója. Zenei programunk is lesz, az Ukulele trió, illetve a Szívtibról együttes fog ellátogatni hozzánk. 9 óra és 11 órakor lesz tombola sorsolás, és ami szerintem még látványos lesz, az kézműves foglalkozások mellett, illetve a kirakodó vásár mellett egy vadállat vadmadár bemutató, ugyanis egy szürkefarkas, egy sólyom, illetve egy szirtisas kerül bemutatásra. A múzeum és a Kálai gyűjtemény mellett a levéltár is részt vesz a múzeumok éjszakáján. Ott szombat délután egy Munkácsihoz kapcsolódó kamara kiállítást látogathatnak az érdeklődők, illetve filmvetítés is lesz, hangzott el a sajtótájékoztatón. Hétfőn elkezdte a felkészülést a Nyíregyháza Spartacus MB2-es labdarúgó csapata. A szokásos orvosi vizsgálatok után ráhangoló edzések szerepelnek az első hét programjában. A csapat hazai környezetben készül a következő szezonra, a tervek szerint 6 mérkőzés játszik nyáron a Spari. Egészen biztosan vízesen vonultak az öltözőbe a Nyíregyháza játékosai az első edzésük után, hiszen szakadó esőben kezdte meg a felkészülést a Spari hétfőn.
a délelőtti orvosi vizsgálatok után, délután az Örökös Feri pályán tartott átmozgató tréninget a csapat. Néhány az előző szezonban meghatározó arcot hiányolhattak a kilátogató drukkerek, hiszen Jova Levente, Fodor Ferenc, Pekár László és Kelemen Dávid sem edzett társaikkal. Ők azonban nem távoztak a csapattól, hanem csupán pótszabadságot kaptak a vezetőségtől. Megy a munka, folyik folyamatosan, zajlanak a tárgyalások, illetve egyeztetünk a stábbal a szakmai munkáról. Nyíregyházán készülünk végig, edzőmérkőzések erejéig hagyjuk csak el a hazai pályát, illetve lesz egy kisebb csapat összetartásunk, amire elutazik a csapat. Egyébként itt Örökösföldön és a stadion környékén fogunk készülni. Egyelőre ezek a komolyabb pontok a felkészülés tekintve. Szerepel NB1-es ellenfél is a felkészülés során. Reméljük, hogy megfelelően fogja szolgálni a szakmai felkészülésünket a nyár. A régiek mellett új arcok is feltűntek az első edzésen. A szakmai stábban egy régi ismerőst lehetett felfedezni, a csapat korábbi játékosa, a legutóbb Nyírbátorban tevékenykedő Ambrusz Árpád, asszisztens edzőként segíti tovább Bozsik József vezetőedző munkáját. A játékosok között pedig feltűntek a fiatalok is, így Nagy Máté, Starosta Dávid, végső elő, Tóth Ádám, valamint a Nyírbátorban kölcsönben szerepelt Csernák Martin is. Próbára eddig csupán Sárközi Norbert érkezett Dabasról, viszont a stáb mindenképpen tervez erősítéseket. Nincs még konkrétum, szeretnénk erősíteni meghatározó játékosokkal a csapaton. Nyilvánvalóan megvannak erre azok a posztok, amiket már kinéztünk magunknak, de ezt egyelőre még megtartanám magunknak. Bozsik József az előző szezon utolsó négy meccsére váltotta Lucsánszki Tamást a kispadon, akkor hirtelen beugróként kellett megtalálnia a megfelelő taktikát, amellyel pályára küldhette a Spartakuszt, most azonban hosszabb idő áll rendelkezésére, hogy saját elképzelései szerint dolgozza ki a csapat játékát. Igazából egy stabil csapatot szeretnénk építeni, aki stabilan tudja hozni a megfelelő eredményeket. Nyilván lényeges számunkra, hogy ez korosztályokban is megjelenjen a csapatban, tehát egy megfelelő rutin párosuljon a fiatal játékosokkal, illetve hogy a saját nevelésre továbbra is nagy hangsúlyt tudjunk fektetni. Az NB2-ben a következő szezonban is több meghatározó, feljutás megcélzó csapat lesz, akár az NB1-től búcsúzó Vasas és Balmazújváros, vagy a tavalyi bronzérmes Békés Csaba. Akár a Győrt is ide sorolhatjuk, én azt gondolom lesznek feljutásra aspiráló csapatok, ettől függetlenül mi saját magunkkal foglalkozunk, nyilvánvalóan akkor tudunk megfogalmazni célt, ha már végleges a keret. Ugye az átigazolási időszak utolsó napja után, vagy amikor már mi úgy gondoljuk, hogy véglegesítettük a keretet, addig nem szeretnék nagy jósatokba belebocsátkozni. 6 találkozó szerepel a Spari felkészülésében. Június 30-án a Debrecen, július 7-én pedig a Monor lesz az ellenfél, július 14-én délelőtt Mezőkövesden lép pályára a Spartakusz, majd aznap este 6 órától a Kisvárdát fogadja a Nyíregyháza. A tervek szerint július 21-én is két meccset játszik a gárda, itt még zajlanak a tárgyalások a leendő ellenfelekkel. A sok sérülés miatt tartalékosan felálló Nyíregyháza Tigers 37-19-es vereséget szenvedett a Budapest Cowbells vendégeként a Fezen Hungarian Football League 7. fordulójában. A végeredmény azt jelenti, hogy a Nyíregyháza Tigers a 4. helyen végzett az alapszakaszban. A rájátszásban a döntőbe jutásért a Budapest Wolves a Tigrisek ellenfele idegenben. A két csapat legutóbb májusban találkozott egymással, akkor a Tigers hazai pályán 32-26-os vereséget szenvedett a farkasoktól. Orosz válogatott szélsővel erősít a Kisvárda Mastergood NB1-es női kézilabda csapata. A 9-es válogatott Jelena Avdekova 1989. január 7-én született Oroszországban. Avdekova a román nagybánya csapatától érkezik Kisvárdára. A 180 centi magas balszélső 7 szezonon keresztül szerepelt a bajnokok ligájában a Dinamo Volgograd és a Rostov Don csapatával, amelyeken 67 gólt szerzett. Híradónk végén nézzük legfontosabb híreinket még egyszer röviden. Szeptember végéig tart a mezőgazdaság országos munkavédelmi ellenőrzése. A fokozott vizsgálatra azért van szükség, mert a munkabalesetek csak nem ötöde a mezőgazdaságban történik.
Tavaly több mint 650-en sérültek meg ebben az ágazatban, amelyből 12 baleset halálos kimenetelű volt. Több mint 370 millió forintos támogatást nyert a Nyíregyházi Egyetem, mondta el Nagy Zsolt 35 perc című műsorunkban. Az Oktatási Intézmény Vagyongazdálkodási Központ vezetője kiemelte, a három éves program célja, hogy növeljék a felsőfokú végzettséggel rendelkezők arányát, valamint színvonalas és minőségi oktatást biztosítsanak a hallgatóknak. Két díjjal tért haza a Móricz Zsigmond Színház a 2018-as Pécsi Országos Színházi Találkozóról. A magyar színházi szakma legfontosabb eseményére már meghívás nyerni is elismerés. A Nyíregyházi Teátrum Illatszertár darabja a közönség zsűri díját érdemelte ki. Horváth László Attila pedig a legjobb férfi alakításért járó színész zsűri külön díjat kapta. Önök a Kölcsey Televízió híradóját látták június 19-én kedden. Friss hírekkel legközelebb holnap este várjuk majd önöket. Tudósításainkat addig is elérik honlapunkon. Én munkatársaim nevében is köszönöm figyelmüket. Viszontlátásra! Holnap napos időre számíthatunk. Egy nyugatról benyúló, magas nyomás alakítja időjárásunkat. Szárazabb, pár fokkal melegebb levegő érkezik térségünkbe. Az előttünk álló éjszaka változóan felhős idő várható. Zápor, zivatar előfordulhat, majd az éjszaka második felében egyre kisebb a csapadék esélye. Az északkeleti szél helyenként megélénkül, de zivatarok környezetében átmenetileg erős, viharos széllökések is lehetnek. Reggelre általában 17 fokig csökken a hőmérséklet. Holnap napközben gomoly felhős napos idő várható, csapadék nem valószínű. Az északkeleti szél helyenként megélénkül, majd késő délutántól mérsékelt, változó irányú szél lesz a jellemző. Délutánra 30 fokig emelkedik a hőmérséklet. Melegfronti hatás van térségünkben. Csütörtökön még kitart a meleg nyári idő, éjszaka északnyugat felől viszont egy markáns hidegfront éri el az országot. A front pénteken záporok, zivatarok és viharos északnyugati szél kíséretében vonul át felettünk, és mögötte több fokkal visszaesik a hőmérséklet. Szombattól a napsütés mellett időnként megnövekszik a felhőzet, de csak helyenként alakulhat ki eső, záporeső.